Sziasztok! Én Orsi vagyok. Én pedig Zsófi, És ez itt a Vértes Papír. A mai videóban húsvétra fogunk készülni, ezért húsvéti tojásfestési technikákat fogunk nektek megmutatni. Nos, először is egy ilyen igazán érdekes, fekete mintás tojást fogunk elkészíteni. Ehhez nem lesz másra szükség, mint egy sima tojásra, a temperára, egy ecsetre, illetve a krétáinkra. Az első lépésként kipattintom a temperát, és az ecsetemre nyomok belőle egy keveset. Ezt fogom szépen elkezdeni eloszlatni a tojásomon. Ha megszáradt a fekete tojásunk, nincsen más dolgunk, mint fogni a krétákat, és szépen tetszésünk szerint kidíszíteni vele. A következő díszítéshez kell egy tojás, dekortapasz, illetve aki szeretne használni, az használhat festéket. Én most akrilfestéket fogok használni, amiből van sötétben világítós, illetve neon, de van még matt és gyöngyházfényű is, valamint még kelleni fog egy olló. A dekortapaszokkal nagyon könnyű díszíteni. Dolgozhattok csupasz tojásokra, mint ahogyan ez készült, de használhattok festett alapú tojást is, mint én. Kicsit előre dolgoztam, és az egyik neonzöld lett, a másik pedig sötétben világító narancs. De rengeteg szín közül választhattok a www.vértespapír.hu weboldalon. Tetszőleges módon díszíthetitek ki a tojásokat a tapaszokkal, de én most csak simán körbe fogom tekerni őket. A következő díszítési technika, amit szeretnék nektek megmutatni, az nem más, mint a tojás dekupázsolás, amivel ilyen nagyon szép mintás tojásokat lehet készíteni, igazán egyszerűen. Nem kell hozzá sok minden, elég egy mintás szalvéta, dekupázsragasztó, egy ecset, kiválasztott tojás, ennek célszerű minél fehérebb legyen a héja, valamint egy olló. Először is kiválasztjuk a szalvétán, melyik mintát szeretnénk. Én most ezt választom, illetve ezt szépen ki is vágjuk. Válasszuk szét, és csak az első réteget, a színes réteget tartsuk meg. Így fogjuk tudni a legszebben felragasztani a tojásra. A ragasztáshoz először szükségünk van a ragasztóra, ami, mint látható, elég híg, tehát nem szükséges vízzel hígítanunk már. Válasszuk ki azt a területet, ahova a minta kerülni fog, és mérjük
rá a mintát, hogy fog elférni. Ha elégedettek vagyunk a mintával, már csak az ecsetet a ragasztóba, és a minta közepétől kezdünk el a széle felé haladni. A következő díszítéshez nem kell más, csak egy tojás és öntapadós gyöngyök. És még valamilyen színű festék, ez bármilyen színű lehet, amilyet ti szeretnétek. Én most simán feketére festettem a tojást, hogy szépen látszódjanak rajta a gyöngyök. És nincsen más dolgunk, csak rátenni. És készen is van. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, vagy iratkozzatok föl. Az elérhetőségekről és a termékekről az információt az infoboxban megtalálhatjátok. Az elkészült műveiteket osszátok meg velünk az Instagramon vagy a Facebookon. Várunk titeket a következő videónkkal. Sziasztok!